Na szóval, milyen játékok várhatók idén tavaszra? 5 plusz 1 játékot fogok felsorolni, ami fúram, de magát ChatGPT-t kérdeztem meg, de ez hagyjuk is. De térjünk is az első játékunkra, ahol nem is lesz más, mint az Assassin's Creed Shadow. De ugye Assassin's Creed egy Assassin's Creed játéksorozat, Shadow-t pedig a játéknak a fő témájára kapta, mint lopakodás. Shadow meg árnyékot lehet, az lopakodnunk kell. De egy Japánban a Assassin's Creed sorozatát bővíti történetét. 2 szereplő, az egyik ezek közül bérgyilkos, a másik meg random valaki. Játékban megjelent, tudom, de szerintem értelmesen kitérni egy-két szót. A másik játékban már viszont ténylegesen várható, de hát már nem kijött. A WWE 2K25, ami egy pankrációs játék, legújabb része, és a Xbox-ra és Xbox Series konzolokra, és a PlayStation 5-re Island tartalmat kívánja pluszba. Március 14-én fog megjelenni. Aztán most nem hallottam erről már. Én nem tudom, azt mindjárt talán jobban várom. Nulla közel van a sporthoz. De ez is lesz. A harmadik játék, nem is hasonló, a Doom the Dark Ages. Egy FPS játéknak a legendás FPS játéknak a sorozatának a folytatása, és az középkorban játszódik. Ugye a fejlesztők extrém, nagyon lenyűgöző grafikát ígérnek, és nagyon izgalmas harcokat. Ezek alapján ezért van várom. Én alapvetően szeretem az ilyeneket. Remélem, jó lesz, hogy a fejlesztők azt mondják. Következő játékunk a Death Stranding 2 on the Beach. Ez egy sikerjáték utáni folytatás a 9-es játéknak. Például én ténylegesen felhozzám azt, hogy a saját játékom nem ígérek ilyeneket. Tehát én azt ígérem, hogy minimum leköt egy ilyen 2-3 órára, és izgalmas lesz, nem leszek unalmas puzzle-ök. Igen, rá tudunk nézni. A következő játék, ami nem biztos, hogy elköljön, de a trailert viszont nagyon várják a rajongók. A GTA 6. Ez igazából a Rockstar Games-nek a új játéka lesz, ami a Vice City fényében tér vissza. A megjelenés ugyan 2025 végén várható, de a trailer a rajongók szerint már felér egy játékkal. Először közben a legjobban várok, tényleg egyszerűen hihetetlen, mennyire várom, mert talán ez a legkínesebb és legjobb játéksorozat. Nagyon várom, hiszem, hogy amiket grafikában nagyon zsolt kér a játék, trailerből már kiderítettük, úgyhogy én már bizakodítanak, hogy nem cseszik el a gameplay-je. És ez a videó utolsó pár percében kitérnék a saját magam által készített játéknak, amiről nem adtam meg képen. Ugyanis én nem szeretném leszpoilerezni, valaki várja egyáltalán, csoda lenne. A játék sztoria nekem lényegében valami történt a földön, hogy te, mint utolsó fönnmaradt ember, 10 évvel miután ez a katasztrófa történt, ki az felszínre a kis
atombunkeredből, és ki akarod deríteni, mi történt. Kisebb sikerekkel, de ugyan megpróbálsz egy útra elindulni, viszont akik már lakják a földön kívül a földet, azok már kísérleteznek minden fél éve, még egymással, tehát a saját folyamán az ügyeknek. Úgyhogy, ja. Eléggé izgalmas szerintem. Hát nyilván ezt várom a legjobban, de szerintem egyértelmű. A videó ennyi lett volna. Kifejtettem ezzel, hogy játszik a véleményem. Még várlatok benne. Én szerintem nagyon várom. Úgyhogy, ja. Sziasztok.